Szóval nyomozós játék, rendőrökkel leszünk, akiknek állatfejük lesz, ez nagyon vicces, majd nyilván most így bemondásra, hogyha abszolút semmi fogalmatok nincs a játékról, vagy még nem hallottatok róla, akkor biztos nagyon furán hangzik, de nagyon jó lesz az egész. Tehát ilyen kis gondolkodós, kitalálós, agyalós, nyomozgatós, mindenféle cuki dolog lesz benne. A Chicken Police-szel fogunk játszani, ami amúgy egy ilyen nyomozós játék, arról szól, hogy igazából megpróbáljuk megkeresni a bűnöst. You're the one who's guilty. Lányok, irány a Harvard. Bevásárlótúra. Én is. Ez a cuki. Csináljuk magyarul, hogy ne kelljen az angol fordítással itt cseszekedni, ha bár szerintem nem szokott nagyon rosszul menni. Aj, de jó kis noáros hangulata van. De jó. Rézgi. Műfej nagyon kegyetlen. A legkritikusabb. Nincs legkritikusabb ember, de nem is bánom. I ran out to get a pack of cigarettes, but I left my wallet at home. Yeah, that's me. I'm getting old. My name is Sonny. Sonny Featherland. An investigator for 20 years. And once the star of the predatory division of the Clawville Police Department. One half of the legendary Chicken Police. But buying a pack of smokes is more than I can handle right now. Maybe I should just lay low. Yeah, I'll do that. The most colorful place in the wilderness. Oh, the gods, what bullshit. The last clucking color left this city years ago. And slowly I'll turn gray too. Mennyire vicces, hogy mindenkinek ilyen állatfeje van, de emberteste. Rohadt elvont, halkítom. Still, what do I expect? We're living in a vast experiment, and don't even notice that everything got clucked up a long time ago. We believe in this wonderland of peaceful coexistence. Wolves and sheep, chickens and hounds. Yeah, sure, why not? It's just ridiculous. The dog eats the chicken. It's in our nature. I'm not propping up the illusion anymore. 121 days, and it's over. Retirement. Milyen zseniális volt ez a monológ. What could possibly go wrong? Mint hogyha egy könyvet olvastam volna, ez nagyon-nagyon tetszett. Oh, hello! Na, annyira hogy nem kell fordítanom. My office lock is a piece of shit if a dame can pick it. She stood in the darkness, the light painted stripes on her body. It whispered secret little things that were never there in the first place. But she was no zebra. Reality was just a light switch away. Elizabeth or Charlotte? I was sure she'd have a sophisticated sounding name. She had a bygone look in her eyes, older than this ancient building, and perhaps the whole city itself. Or maybe I'm just drunk. But she was the first womanly thing in my place for a long time, so I had to give her a chance. Jó kis csőzgatás. Nem, hogy átállítottad közben fej. Na, csak annyi, hogy ugye egy nyomozós, szóval én ezt is nagyon nézem. Hát semmi. Kis csőzgatós ez a csávó. Oké. Erre állandó nagyítás. Egy nyomás. Aha, oké. Várjatok, ki kell itt még tanulnom. Jó, nyomjunk egy interakciót, beszélgessünk a csajjal. Igen. Lehet kérdezni.
Kérdezzük ki. Ja, azt nem tudom. Megnézni Who is tudom. this dame anyway? And what the cluck is she doing in my apartment on New Year's Eve? Oké. Szóval itt van egy nő az én lakásomban. És meg akarom tudni, hogy mit csinál. Az azt még nem... Ja, oké. Nem tudok egyelőre nagyítani, de remélem, hogy nem az én hibám. Hello! Oh! Ezt most lerakom, a fingom sincs, itt kell még fejből, úgyhogy ennek még nem sok értelme, hogy itt random telcsezzek számokat. Ez nekem most nagyon hangos. Mit is csináljak? Na jó. Nézzük meg a papírha. Nézzük I nagyon don't even alaposan. know what these papers are. Every whiskey has the same color nowadays, at least in this price range. Hogy ki van égve amúgy, imádom. Nem tudom, hogy ez mi. Nem, mindegyik whisky szar. Amúgy szóljatok, hogyha I olvasom promised esetleg fel. myself I'd write a novel one day. Írógép. Whisky. Nincs a fiókodban? Ó, de van. Na végre. Oké. Na nézzük. Valami érdekesség itt. Kis fegyó. Magnumja. She doesn't seem so dangerous that I need to grab my gun, but you never know. Oké. Nagyon jó. Tárgyak is vannak. Van egy új tárgy. Jó. My wallet and my badge. Jobb felső The wallet sarok. is real. The badge ain't. Milyen jó Chief felső Bloodboil sarok took így mine, fej. so I got this one out of a pack of cornflakes, just in case. Ajajajajaj! Hogy őtőle már elvették az igazolványát. Oké. Az egy cigit még szívjál el. My ha? last cigarette. You're lucky I don't have a light, pal. Oké. Felszedtünk dolgokat, jobb felső sarok. Tudom, minden okosság, jó. Jó, ezt az asztalt megnéztük, a csajt megnéztük. Akkor a listát azt innen tudjuk kihozni. Jó tesz. Ja. Detektív legjobb barátja, így jegyzel fel minden kritikus információt, legyen az nyom, személygyanúsított vagy helyszín, amit meglátogatsz. Kattints bármelyik képre vagy szövegre, hogy ez megjelenjen a saját választott nyelveden. Oké. Aha. Hát gyönyörűen kezdjük az elsővel. X? Nem. Oké. Személyek, itt vagyok a hotelban. Nem, a személyek az még üres, itt van a hely, a hotel, jó van. Oké. Jó, hát ez még nekünk semmi. Jó, most már ezt is tudom. Oké, és akkor a térképet meg tudom nézni. Ja, nem, ez ugyanez. Nem, az még egyelőre nem elérhető, mert szürke. Oké, semmi. És van egy kis tasim, és abban a cuclim, a cuclik. Jó. Annyira nincs még ráállva a játékokra a szemem. I haven't dusted you off in a while, partner. Looks like I may be needing you now. Jó, ezt most nem. Kiválasztott elemváltása. Aha. Nézzük meg ezt még egyszer, mert nem figyeltem, amikor itt a jelvényéről volt szó. Ironic, but ever since I've been on furlough, with only my fake badge sitting in my cabinet, I feel more like a cop than I ever had before. More like a Clawville cop, anyway. Annyira jó, hogy itt mindenre van valami duma, vagy valami, amit így kitalál. Nézzük ki a várost, a nővel még így nem nagyon tudok beszélgetni, nem sok értelme van. I don't see colors anymore. Only emptiness. Everything faded. I need another drink.
Imádom, hogy mennyire ki van égve. Na, mi van a I don't szekrényben? even know where the key is. Whatever's inside is gonna stay there forever. Diapiszok! Jó estét! Oh. Vadurak. A vadurak társasága. Fájó emlék, jobb idők. Hú, de ki van égve. Vádom ezt a noir A hangot. wild gentleman. Those guys rebuilt the city after the Great Fire of 867. My heroes when I was a little chick. I'm starting to Csibekoromban. think they should have left Clawville as it was, burned to the ground. Remélem tudjátok olvasni, megkövetni. We used to be star cops a few years ago. Tabloid press, radio interviews, and even a book series. I don't miss those days. Of course, Marty, my old partner, would disagree. He just loved the spotlight. Na, szóval itt a kéregedett zsaru, ő egyébként sztárzsaru volt, meg tök nagyba tolták meg minden. De itt, akivel mi vagyunk, ő nem annyira érzi ezt az egészet. This is one of the most beautiful memories Molly. from my whole life. Molly a Before papagáj. Molly left me and took our daughter. Elvitte a lányát, az a Sonny. Tök jó, hogy egyre többet megtudunk a karakterre. Nem, elfelejtettem a nevét. The good things in life don't last long. The best ones always leave first. I saw that in the window of a shoe store. I never understood it, or what it had to do with shoes. A jó? Na mindegy, nem tudom egyszer olvasni. Ki van égve, ez a lényeg, röviden. M.B. Davis, the eternal king of jazz. The photo is from the days of jazz prohibition. Nem a csírt. I only heard the old man live one time, but I'll never forget that night. And not only because I woke up at the harbor without my gun, my badge, and my pants. Magas élet. Egyre többet megtudunk erről a kis karakterről, mondjuk ez király. Mondjuk ez a kapcsoló, ez jó. Nagyon fasza. Vadvidék. Ez mit tudhat? I wanted to travel the world when I was a kid, but I think I'm gonna end up dead in here whether I like it or not. Csóré. Érdekes pont a The Wild Gentleman a neve játékészítő stúdiónak is. Tényleg? De érdekes! Mi mindent tudsz? Shaki, tök jó. Egészen véletlen lehetett ez az utalás itt elrejtve. Behind that door lies the kingdom of dirty clothes, cigarette butts, and empty bottles. Nem mennék be abba a hálóba ezzel a csirkével el. Na vajon most ki tudom megkérdezni? Legs that go on for days, deep dark eyes, silky skin and voice. You're in big trouble, pal. Én nem tudom. Let me introduce myself. My name is Deborah, Miss Deborah Ibanez. Oh, hello. Okay. You're mistaken, ma'am. Oh, really? Please enlighten me, Mr. Featherland. Ajaj, mi történhet? I'm not a private eye. I'd recommend Mr. Philmar Lowe instead of me. He's a nice guy. Believe me, Mr. Featherland, it's not an accident I came to you. Na feladja neki a leckét a Joyce-i, a Deborah. Look, miss, I work for the police and I'm currently on leave. I couldn't accept private commissions even if I wanted to. Not even from a classy dame like you. Finom kis nő! Jaj, de jó az a stílus, annyira jók ezek a párbeszédek, ilyeneket mostanában se sorozatokban, se filmekben nem nagyon tapasztalok. Am I that easy to read? That's my job. But tell me, since you've invited yourself in, would you like a drink? Figyelj, Joyce, nem segítek neked, nem nyomozom ki az ügyet, de gyere már együtt velem, aztán megnézhetjük a hálószobát.
I don't usually drink. Oh. Kicsit hezitál. Well, I've gotta have one. And it'd be rude of me to drink alone. So, maybe some sherry? Fú, azt nem szeretem. Akkor már inkább a whisky. If you insist. But bourbon, please. Na helyes. Ő is csak a jó piát iszta. Thank the wild ones. That's all I have. What a coincidence. Az új bejegyzés is lett. Ajaj. So come on, spill it from the beginning. Na jó van. Nagyon romi. Remélem, hogy lesz a csaja, ő az új csaja. Oké. Na figyelj, Debora. Angolosan vagy magyarosan mondja, még nem tudom. Meg volt a dumcsi. Legs that go on for days. Bocsánat. Deep Nem fogom még dark egyszer eyes. megnyomni. Silky skin and voice. You're in big trouble, pal. Megcicerézik a nénit? Hát, ilyesmit tudok elképzelni, igen. That's better. Ah! Now, if I understand correctly, your mistress is receiving threats. Okay. What kind of threats exactly? Na, hát akkor lehet, hogy fizetett neki a természetbe, hogy hát nem megcicerézték, és akkor cserébe a Sonny kinyomozza neki a dolgokat. Most ez lehet, hogy gonoszság, de hát It's a very strange matter. First, there were letters. Then it came printed on a wine bottle's label, sent as a gift. Then carved into a brick, thrown through the window. And finally, bőrböm. they painted it on the wall of the house in giant red letters. Most csak nem figyeltem. Szóval rommá fenyegették a lady-t. I think it's time to dig a little deeper. If you don't mind, I'd like to ask you some routine questions. Kérdezzük ki, hogyha már ilyen mélyen megismertük egymást, mélyrehatóan. Please, that's why I'm here. És akkor mindig csak visszamegyek és megkérdezem. Ja. Makes sense. Hogy feloldottam ezt az opciót. Aha. Fókuszálj arra, amit megtudtál célszeméről. Gyanúsnak tűnik? Akkor koncentrálj erre. Nem tűnik gyanúsnak. Fókusz, ez a fickó. Jó. Tehát a kérdésekkel tudom irányítani, hogy merre fusson ki ez az egész. Honnan tudod? Lehet, hogy csak a küszöbet virgáltak akkor. Hát. Csak én vagyok ilyen optimista. I must be cautious and smart. This dame seems shy, which I can use to my advantage. But I must be careful about what I say to her, or I could scare her off. Let's start gently, and when the time comes, we can go in hard. We can go in hard. Na jó, szóval finoman kérdezünk az elején, nem túl tolakodóan, aztán majd utána kicsit bekeményítünk. Jó. Oké, szóval... Jó, feeling. Jó. Kérdezzük. Who exactly are you, ma'am? I'm not somebody important, Mr. Featherland. Meglehetősen titokzatos. Diademe 17, hello. You're important enough to deal with such a delicate matter, right? I carry out the wishes of my employer, nothing more. This means simple paperwork, most of the time. Köszönöm szépen, Benjamin, 13 a követést, puszi. Kiváltotta a kis csiringát, nagyon jól tetted, köszöntelek. Na, szóval akkor a megbízónak ő a kis titkárnője? You've been thrown into deep water, sweetheart. Tell me, can you even swim? Imádom ezeket a párbeszédeket. Believe me, this is just as unpleasant for me as it is for you, if not even more. És itt kiválaszthatom, hogy melyiket kérdezzem. Aha.
Most inkább a félénket felerősítettük, a bizonytalan valahol középen kell tartani, hogyha jól gondolom. Ugye a város még részén lakik. Ha? Nem fogok rákérdezni, hogy hol lakik. Inkább csak, hogy jól van, nem mutatok neki egy kis együttérzést. You're not very confident. Are you sure you're all right? Yes, excuse me. I'm just a bit nervous. I've never done anything like this before. Okay. Breaking into the apartments of strangers isn't that big a deal. Some people do it as a hobby. Újítjuk a csajszét. Please don't make fun of me, Mr. Featherland. This is hard for me as it is. You're right. Sorry. Ez egy finom hölgy. Mi a horoszkópja? Ha! Na, sikerült így középen tartani. Félénk bizonytalan, eddig jó, műfej. Pluszjál felé kell vinni, annál jobb lesz az értékelésed. Ó, köszi! Azt nem tudtam, nem volt egyértelmű. Egyedül érkezett, úgy értem, teljesen egyedül? Hát a horoszkópos kérdés sokkal viccesebb, úgyhogy azt fogom megkérdezni tőle. What's your star sign, sweetheart? My what? My star sign? I don't see how that's relevant. Hát szerintem sincs semmi értelme ennek a kérdésnek, de mennyire poén. I like to be unpredictable sometimes. It's an old detective thing. Just answer the question, please. You'll understand everything in time. All right. The dancer. The answer is the dancer. Dancer, ez horoszkóp? What? The dancer. I see. Thank you. This could be useful later on. Okay. If you say so. Most szerintem a bizonytalanságot... Én nem. Na jó, nem teszek fel időt a kérdéseket, mert nem leszünk jók. Akkor a kicsit menjünk rá. Stop playing the frightened prey, sunshine, and start Biztos saying... hülyének fog nézni. Először rákérdezek a horoszkópjára, aztán na beszélj már értelmes dolgokról, csaját. But please, I don't like this cocky behavior. Excuse the expression. Look, maybe it's best if we act like we never met, and you gallop out of here on your pretty long legs before I get rude. I can be rude. believe it or not. Gonosz. Szerintem most rosszabb lett. I'm very disappointed in you, Mr. Featherland. Elcsesztük! Elcsesztük! Happens to most people, you know. Kuptika. Na mindegy, Tell me, vigyük do you tovább. break into strangers' homes often? Láttam, hogy lejjebb ment. Észrevettem, gondoltam, hogy lejjebb fog menni. Tudtam. But please, I've heard you're straightforward and... Rude? Yes, exactly. But And you're galloping away from the question, ma'am. No offense, of course. well, what can I say? Hát, hogy még van egy It's kis... a racial trait. Folyj Everybody has to be, be good at beidegződés. something. Kurva jó. You're right about that. Most már legyünk kedvesek. Még van lehetőség, na. Megkérdezzük, hogy miért ő jött el. Mármint, hogy miért nem a megbízója. Ezt szerintem... Why did you come to visit me? Why not your employer herself? Mi kihozzuk magunkat ebből a szarból. My employer is Miss Natasha Katsenko. Natasha She hasn't Katsenko. been leaving her home lately, only if she really has to. Megtudtuk a megbízó nevét, szerintem ez eddig rohadt jó. Ibron Storm. Köszönöm szépen a követést. Puszi. How so? Natasha Katsenko. Miss Natasha is afraid. She's scared because of those unwanted messages, and everyone knows who she is. So she's that kind of woman. I don't know what you mean. Of course you do, Deborah. Thank you, by the way. We're finally getting somewhere.
Nagyon jó, ügyes voltam. We avoided the point long enough. Deborah's hiding something, no question. Let's focus on that. Ki kell szedni a titkot a csajéból. Pontosan mit vár? Biztosan nem szándékosod, hogy magácska szólok. Mit is akar tőlem? Megkérdezzük, hát most ez szerintem az első legjobb. Honnan tudta meg a címemet? Többének semmi értelme, most már ne hülyéskedjünk, hát vegyük már komolyan a nyomozást. How did you get this address? You know, my mistress has exceptional connections. Nagyon creepy, hogy ilyen emberi keze van. If they were so exceptional, she wouldn't have chosen me. Don't be so hard on yourself, detective. You are the head of the famous chicken police. Am I right? Oh. Was it a raccoon with a scarred face called Zip who recommended me? He hates me. Most legalább megtudjuk, hogy mi alapján No, választotta ki Mr. őt. Featherland. I don't know anyone like that. Lucky for you, Deborah. Pontosan mit várt, amikor idejött hozzám? Szerintem ez még így What oké. exactly did you expect by coming here to meet me? I expected your help, just like my mistress said. Oh, that's very nice. But have you seen this neighborhood? Have you seen this wreck called a hotel? Who were you hoping to find in a place like this? Hát ez az. Someone reliable. Well, I am reliable. Gyerünk, Sonny, puhítsad meg a And nőt. discreet. That's right. Na, ez eddig oké. And thorough. Alapos. No question about that. And has a heart of gold. Pá. Benyalik. Kis csok, szia! Ó, Esztergomból nézel. Hello, hello. Nagyon jó, hogy itt vagy. Okay, let's stop it right there. Oké. Nagyon kicsit ment csak fel, basszus. Na jó. Ez jó. Talán sokban tartják valamivel, ez nagyon tetszik. Ez rámenős, ebből sok mindent ki tudunk deríteni. Are you in some sort of jam? Nothing of the sort. There are simply things better left unsaid. Then you're wasting my time. I trust your instincts. You'll manage it. Ó, nagyon-nagyon nem akar megnyílni. Yeah, and I have no other choice, right? To be honest, no, Mr. Featherland, not really. Nem állok túl jól. Ibronstorm. Ha megtisztelt azzal, hogy az Ibront... Norbi! Okos. Nagyon nagy örömet szereznél. Norbi, hello! Így fogom mostantól mondani. Szóval... a második kérdésre megyek. Nem gondolod, hogy ez egész egy kis így... Don't you think this whole thing is a little suspicious? Look, Santino, I'll explain everything. I have no doubt about that. You look just the type, sweetheart. No offense. I'll take that as a compliment. Or maybe I'll act like I haven't heard it. You see, we're starting to understand each other. Alakulnak itt a dolgok. Hát... még mindig nem vagyok elégedett, de nem baj. Nem olyan teljesen őszintén válaszolni, hogy mi végére az egész. Miért kéne higgye magának? Legyen az első, az erősebb, direktebb. If you won't come clean, what's the point of all this? But, Mr. Featherland, I'm sorry, sweetheart, but I'm way too old for this game. please, just think again. For me and my mistress's sake. Hát nem sok dolgot tudok az ügyről. Na, ma megint elcsesztem, nem hiszem el, de ezek a kérdések annyira hasonlítanak. Tell me, Deborah, why should I believe you at all?
Because my mistress trusts you. Oh, a kacenkó bízik Should that be benne? enough? If you really like what she thinks you are, then yes. Én bíznék a kacenkóban. Damn, what can I say to that? Look, I didn't mean to back you up against the wall. You have a way with words, sweetheart. Did you ever want to be a cop? De nem ilyen, nem direkt ilyen kis ügyes No, titkolózós. not for the world. Huh, smart answer. Na mitől Be fosol? honest and tell me what you're so afraid of. You know, Mr. Featherland, my mistress's partner is Hobart Wessler. Or as most people know him, Ibn Wessler, Ibn. the kingpin. Nem megfelelő emberre van együtt. Nem túl volt fordítsé. Nagyon tetszik, nem vagyok jártas a noárban, de imádom. A patkány! Az egy patkány vagy egy hiú? Nekem a patkány. Ó, de jó soda volt Feathery megtudtunk. gods, help me. so you get it now. The secrecy. Na végre elárulta, hello. To put it mildly, I think I understand it all. Wessler. This little piece of the puzzle changes everything. Wessler, igyezzük meg a neveket, össze ne kavarodjak. Rozsaró! De kellemetlen! Nos, a képességém láttak jobb napokat, és kész csoda, hogy nem rúgtak ki páros lábbal a rendőrségtől. Köszönt a nagyvadaknak, hogy még mindig itt vagy. Fontos nyom. A megbízó Natasha jelenlegi párja, a retteget gangster Ibn Wessler. Ennyi benne Regina. Nem vagyok happy. Sokat tudok tovább menni ilyenkor. Nézzük meg, hogy miket tudtam meg. Hogyan csináltad a jó zsarú kombó felét? Reméljük. Köszönöm szépen. Sájke, hát nem tudom. És akkor most mi? Most megyek vissza? Jaj, oké, nem baj. Nem azt akartam. Nézzük meg a jegyzeteket. Oké. Ezt nem tudom magyarra állítani, mert nem, mint hogyha nem érteném, csak azért egyszerűbb. És akkor bele tudok menni a... itt van! Feliscatus. Na jó, oké. Itt most ez nem olyan sok info, hogy én ezt most végigolvassam, tehát amúgy tök fölösleges. Szóval nézzük, hogy még itt Debrával mit lehet csinálni. Legs that go on. Nem! Why don't you take it to the police? Just go there and file a report. Photos, flashing lights, fingerprints, you know the drill. The evidence is very clear. Even a moderately talented detective could easily wrap this case up. Or just try the phone. 555-111. De én nem akarom lepasszolni az ügyet. Azt mondja, hogy fél, nekem mindegyik 4 csillag lett. Jól van, na. De jó látni, hogy másokat kérdezel, legalább látom a többit. Please, take a look at this. Well, okay. Let's see. Na, mit adott? Most a taskámba lesz? Igen, ott egy egyes jár. Hello. I know Molly very well. Please note this when deciding whether or not to accept my assignment. Oh, ismeri a Molly-t. Ki ez az Molly? Miss Ibanez is a trusted friend. Treat her as a gentleman. Nem fogod ezt a telefonalat, hát akkor ne így csináljam? Minden bejegyzés olvassa, ez egy nyomozás, oké. Na jó, szóval kaptunk a csajtól egy ilyen papírt, ami azt mondja, hogy ismeri a Mollyt, akit nem tudom most, hogy így ki, és szerintem valami barátja a csávónak, és hogy
Ugye amellett döntök, hogy elvállom az ügyet vagy ne, azért vegyem figyelembe, hogy ismeri Mollyt, oké. Ő egy jó barátja neki. Bánjon vele úrként. Elég nyomasztó játék. Azért nem. Hát egyébként meg a Noirnak milyen legyen a hangulata, hogyha nem nyomasztó. Nem Norbi. I know Molly very well. Jaj, te fordítás. Please note this when deciding whether or not to accept my assignment. Miss Ibanez is a trusted friend. Treat her as gentleman. Ezt a Kacenko mondja. A Natasha mondta. Oké. Tök jó, hogy itt volt a fordítás. I felt like I'd been hit on the back of my head with a blackjack. Reality tilted. Molly. Good gods. What was her name doing there? I glanced at the opposite wall with the well-worn picture frames. Like an eternally dark hole. Szóval egy ex is bele van a missing vonódva? piece. She was wearing a light silk dress and singing a lullaby. The waves caressing her beautiful long legs. Why Molly? Why now? Egy régi szerelem. Mr. Featherland? Pont. Santino, are you all right? Így csinál. Nem olyan nyomasztó ez. What the hell is this supposed to mean? Jó, van. I don't know anything, Mr. Santino. My mistress told me to give this to Kicsit ki you. van akadva. She said you'd understand. Don't... Oh, of course Jaj. I understand, Miss Ibanez. I get it very well. But this case is becoming more and more confusing. It's starting to look like blackmail. Szóval egy ex-ével zsarolják, hogy vállalja el az ügyet. De majd mindjárt még visszanézek mindent. Blackmail. Don't play innocent with me. Natasha zsarolja a Sonnyt. But- All right. When can I visit? Visit? Me? Not you, Miss Katsenko. Ez egyértelmű, hogy a Kacenkóhoz megyünk. Oh, yes. You can find her at the Tsar Club. Didn't you tell me she's not the social kind? That she's especially unsociable? Or does she only like loud and crowded clubs? Hát ez az. No, she's really not like that. But she owns the place. Ez egy menőnő. Judging by the flyer, it must be a very busy club, especially on New Year's Eve. Right? I'm sure you'll have no trouble finding Miss Katsenko. Nem fogom még But gyorsan there's tovább vinni, one bocs. small problem, Mr. Featherland. Na mi a baj azzal, hogy most oda megyünk? Let me guess. Mr. Wessler better not know about my visit. Titokba kéne, el lehet, hogy beöltözünk. Exactly. How did you know? 20 years experience, ma'am. Oh, and please, call me Sonny. Most már hívhatja a keresztnevén. It was a pleasure to meet you, Sonny. I'll talk about the rest with Ms. Katsenko in person. A good friend of mine would be happy to take you home if you'd like. Jaj, de jó dolga van, még haza is viszik. Na, és akkor ő meg I'd egyedül oda megy. appreciate that, Sonny. Anyuszti hazaviszi. Hájjájjájjájjáj, megnézünk mindent, bejegyzést. Norbi, igaz persze, de ebben még állatok a szereplők is. Van egy önnézésem, hogy majd horrort is láthatunk tőled. Igen, lesz horror is majd idővel. Nagyon félős vagyok egyébként. Na jó, nézzünk meg szépen mindent. Az áldozat, aki egy hölgy különös fenyegetést kap. A fenyegetések mind írottak. Debra, Ibanez, a megbízó. Tehát meg kell megbízolni Natasha. Oké, ezt is tudjuk. Natashának a pasia az Ibn, a gangster. Jó. Tsar Club. Oda fogunk menni Natashához. Oké. Natasha ismerte a feleségem. Akkor ő az ex-felesége. Vagy csak nagyon jó informátorai vannak. Minden esetre ki kell tenni, semmi elkapós. Debra. Jó, semmi különleges. Ezt már láttuk.
Jaj, vannak még emberek. Na, itt van a nyuszi. Na, te ki vagy? Louis D. Havers. Nyúl. Orictolagus cuniculus. Ez olyan, mint egy ilyen Harry Potteres bűvány. Orictolagus cuniculus. Ezt muszáj volt. Hím. Egy régi barát, erősen dodogva beszél. Ó, ez nagyon vicces lesz, kíváncsi vagyok, hogy ez hogy fog hangozni. Itt van a patkány, Ratus. Jóképű, karizmatikus és egy rohadék gangster. Oké. Hotel, itt vagyunk. Most már nem olyan menőhely. Oké. És oda megyünk a Zár Clubba. A leghírettebb éjszakai mulató, legkeményebb öklök és a legselmesebb popsik járnak ide. Hát ez rohadt jó. És persze híres róla, hogy zsarukat nem igazán szolgálnak ki. Kivéve, ha az illető nyakig sáros. A Gangster Club. Az embert néz, hanem ami alá van írva, ott a csomó info. Nem azt néztem, nem jót néztem. Ó, közben köszönöm szépen a követést. Vions papa, puszi. És mit nem jól csináltam, annyira büszke voltam magamra. És ott nem tudok... Ja, itt van. Felkiáltójára hogy nyomok rá? Ó! Köszi fej, értem már. Jó. Oké, és most már értem. Mindent végig kell nézni. Ó, fél is titkolózik, és mert nagyon jó színész. Aha. Még lehet, hogy ő a gonosz, vagy ő az, aki csinált minden rosszat. Mindenesetre nem minden teljesen igaz, amit állít, ez már biztos. A megbízója gonoszakkal van. Akkor ezért fél. Jó. Fenyegetést kap állítólag. Ezért titkolózik, mert a gangsterrel van. Na jó, kezdem összerakni. Jó. Louis az egykor patinás Atlas Hotel tulajdonosa és régió barátom. Jelenleg ő a főbérlőm, csupán ketten lakunk a hihetetlenül nagy hotelben. Őrülten rajong a detektív történetekért, ezért mindig készséggel segít, ha megkérem, de cuki. És ott a telefonszáma. Jó, és akkor a gonosz gangster, Lauville egyik legismertebb gangstere, ingatlan Cézár, bankvezér, múzeum tulajdonos, szeszfőző, csempész és információs gócpont. És ez csak a fele annak, amit róla mondanak. A piszkos kis mancsai mélyen a város alvilágában nyúlnak. Helyeket megnéztük, nézzük a kódexet. Csirkekopók egy legendás detektív páros. Santino, Sonny Federland és Marty McChicken a vérvörös Sylvester Gúny nevet viselő ügyükkel robbantak be a köztudatba, majd közel 10 évig szárnyaltak, amíg egy majdnem végzetesnek bizonyuló összetűzés véget vetett a legendájuknak. Ojjajjajjajjaj! Egy regény sorozat is született róluk, Meredith H. Marble tollából, amely alig 7 év alatt 10 részt ért meg, mielőtt kikopott az érdeklődés középpontjából. McChicken! Nekem kell egy McChicken. Múltkor kaptam egy McChickenes Big Mac-et, becsúsztatták ide. A vadvidék nagy részén 3 főisten tisztelnek, ők a nagy vadak, akik a teremtés, a pusztítás és a csend szent háromságát alkotják. Hariti a teremtés úrnője, Tapti a pusztítás ura, és Vatiti a semmiség és a csend semleges nemű szelleme, aki fenntartja az egyensúlyt a teremtés és a pusztítás sosem színű konfliktusok között. Oké. Norbi, wow, tudsz jósolni tarottal. Na, akkor gyűjtöm a pontokat. Meg ASMR-re gyűjtse, csak Norbi már nagyon jó kis dolgokat ki tudsz váltani. Csak bátran. És akkor Cloville városáról még pár info, hogy eltüntessük az utolsó felkiáltó jelet is.
Hiába olvasott fel, Sonny hangján hallom. Na persze, majd egyszer csinálom a tarotjós. ASMR-ben tarotjósnak, amúgy tényleg ilyet is lehet. Szóval, Cloville önálló városállam immáron több mint 900 éve. A megalapítását heves faji háborúskodások előzték meg. Alapításakor 4 nemzet fogott össze, ezt jelképezi Cloville, a címerén található 4 állatfigura és 4 kéz is. A valóság azonban az, hogy a 4 nemzet mellett a Hüllőktör Szövetség és a rovarklánok is rendkívül fontos szerepet játszottak a város alapításában, ők azonban végül nem kerültek a címerre, és a történelemkönyvek is csak felületesen emlékeznek meg róluk. Ez máig heves politikai és kulturális ellentéteket szül a fajok között. Cloville 900 éve alatt mindvégig megőrizte politikai önállóságát és az álmot, miszerint az egyedüli állam a vadvidéken, ahol békében élhet ragadozó és prédaállat, avagy a vadvidék bármelyik fajú egyedül. Milyen jó ötlet! A várost ezért is nevezik az 1000 szín városának, amit jelenleg 3. Hektor a Róka király, valamint a 12 tanácsa irányít. Wow, de izgi! Ezt kellett volna kihagyni. Hatalmas ötlet. Mármint nem a... Ja igen, ezt nem a játékra mondja Norbi, hanem a... és kiváltható dolgokra. Nem olyan fontos amúgy. Szereplők viszont fontosak. Így jó, ezt is tudom. Nem baj, se baj. És akkor most mit csinálok? Mindent megnéztem. Hát akkor nyomok X-et, ahogy mondta. Beszélgessünk tovább. Thank you again, Mr. Feather. I mean, Sonny. Don't mention it, Deborah. I had no other plans for today, except drink. But tell me, do you have a light? Szívjuk ezt az utolsó cigát. I'm sorry, I don't smoke. Thought so. Legs that go on. Just a phone call and a good friend of mine can take you home. Thank you, Sonny. Hazaviszék, jó? És akkor én most hogy megyek innen ki? Ötletek? Csak azzal, hogy hálószobában nyilván nem megyek be. De csak Debrával lehet itt... Just a phone call and a good friend of mine can take you home. Ó, szépen köszönöm közben a követést, bakancs. Szia, gratulálok a streamhez, hogy belevágtál, sok sikert és még több kellemesen eltöltött órát kívánok. Köszönöm szépen, bakancs, nagyon aranyos vagy. Ismerjük egymást egyébként? Nagyon szépen köszi a csírt is. Nagyon cuki vagy. Ezen aranyos tőled. Ha ezt a gombot megnyomod, az egész dialógust át fogod ugrani. Én azt még nem akarom. Just a phone call. Oké. Akkor még phone call. Nem ugram át. Thank you, Sonny. Basszus! Ring a bell! Már rég rájöttem volna. Ott a telefon. Szia, Vinclevi. Rájöttem. Na, mi volt a telefonszám? 555. Széknél volt. Ott a teló. Mondom, személyeknél. És a nyuszinál. Ott van. 555 932. Jegyezzétek meg, hogyha én nem tudom megjegyezni. Oké. Nézzük a fiók. Ja nem, ott a tanul. 555 932. Mindenki más hamarabb rájött, mint én. Imádom. Jaj, már megjegyezte. Na. És most hogy írom be? Ja, jó. Júj. Nehéz a Joyával, de megoldom. 5. Mondom. 5. Ezek a régi telefonok. Tánc. Anyádot. 3. 2. Mi az, hogy 2? Hívjuk a nyuszit. Hey, Lewis. Am I bothering you?
De aranyos, hogy dadog. Could you come over? I've got a favor to ask if you're not busy. For you, anything. Just a minute. Ó, de cuki is megy. Legalább egy jó barátja van. Lewis Fantasztikus. arrived a few minutes later. He lived in the rooms above, so it wasn't difficult getting here. Not to mention that he's a rabbit. It was a quick hop. The Atlas Hotel was his inheritance. It was once a well-renowned place, but not anymore. The last economic crisis ruined it. And now, besides me, he was the only resident of this enormous place. Ez rohadt jó volt. Csak egy ugrás is itt van. Nézd a sztori, ez a Chicken Police, nyomozós játék, nyomozunk dolgokat. Egyre csak ennyit tudok mondani, de nagyon kis érdekes noáros világa van. Szerintem megér itt maradni, hogyha érdekel titeket a sztori. Viszont nekem mindjárt csörög az óra, csütörtök igyekszem jobb időben lenni. Örülök, hogy rád találtam, szép estét, köszönöm Norbi, gyere máskor is, és jó éjszakát neked, jó pihit. Puszi puszi. Nyilkat használd. De mi ez a játék? Hát Chicken Police, Levi. Ez a Chicken Police. Itt a Nyuli. Szia, Luis. Vidd el a csajét. Hát igazából jó rég ismerős vagyok, egy kellemes... Jaj, tudom, Bence, szia! De cuki vagy, hogy itt vagy, hello, hello. Nagyon örülök neked, azok a régi szép idők. The good old rabbit. I can always count on him, even on New Year's Eve. Thanks for being so quick, Lewis. Can you drive Miss Ibanez home? I have some things to take care of. Nagyon passzol ez a fej hozzájuk, most már itt tökre látom az egészet. Of course, Sonny. You know, anything for you. Thank you for being so considerate, Sonny. I appreciate it. Don't mention it. Goodbye, then. Goodbye! So long, Deborah. Tetszik neki ez a nő, de nincs benne mélység. Before I visit the club, I have to take a detour. I've got a feeling that this case isn't going to be a one-man job. And there's only one bird in this city I can trust. My ex-partner, Marty. He's going to be at the station. I can only hope he'll be willing to talk to me. Visszamegyünk a volt partnerhez, a Martyhoz, mert csak benne bízunk meg, tehát egyből nem megyünk oda a klubba. És reméljük, hogy segíteni fog. Levi, okosabb lettem. Hát, hogyha hamarabb jöttél volna, akkor nem maradtál volna le a bemutatóról. Van egy térképünk is közben végre, gondolom azzal fog kell navigálni A-ból B-be. Az ilyen noáros nyomozós játék. Amúgy értettem, mire gondoltam, amikor azt írtam, hogy a nyilakat használt? Persze, amikor tárcsázni kellett. Csak kicsit később kapom meg, tudod, a chatbe a dolgokat, hűfej. De áthallottam a sóhajt a szobából. Na, jelenettípusok. A jelenetek viszik a történetet tovább, ezek a jelenetek döntik el továbbá, hogy mely. Ne arra ugoljatok, nagyon fáradt vagyok, bocsánat. Csak most tört rám. De olyan izgi játék, hogy még viszem. Szóval ezek a jelenetek döntik el, hogy mely másodlagos helyszínek nyílnak ki, vagy záródnak be. Minden fő jelenetet végig kell játszanod. Ki akarod játszani a játékot? Oké. Szóval ezek a csillagosak. Jó. Limitált jelenetek. A limitált jelenetek csak egy bizonyos ideig vannak nyitva, amíg a fő történet haladása határoz meg. Oké. A maximalista vagy bizonyos, hogy meg róla, hogy minden limitált jelenetet láttál, ez az alap. Mindent a következő fő jelenetre lépnél. Van a zárt, ezek a jelenetek elérhetetlenek a játékban jelenleg. Ezt az állapotot és a fő történeti haladás határozza meg, és ez lehet ideiglenes, de akár végleges is. Top tip! Akkor menj tovább a történetben, ha már megbizonyosodtál, hogy minden limitált jelenetet láttál, amit akartál, mert később talán már nem lesz alkalmad újra elérni őket. A limitáltat is meg kell nézni, mert lehet, hogy nem fogom elérni. Jó. Tehát, hogy ne a karokat. Igen, a nyilakat mozgattam, nem a karokat. GLS Bálint, elhatozni nem szoktál, az melyik? Bálint, én nagyon kezdőjátékos vagyok, 2 hónapja kezdtem streamerkedni, és ez azt jelenti, hogy 2 hónapja kezdtem játszani, szóval...
Nem vagyok nagyon jártas még a játékos világban, és nem vagyok túl ügyes sem, csak egy kis háttérinfó tőlem, hogyha még nem tudnád, de nem hangzik amúgy egyszerű játéknak az árhat, de nyugodtan vagy chatből akárki segítsetek, hogy ez melyik játék. Na, itt egyelőre csak egy jelenetünk, vagy hát egy darab dolog van, amit elérhetünk a rendőrkapitányság, úgyhogy zsa oda. Rainbow Six Siege. És az melyik? Az lövöldözős. FPS, FPS, és az FPS. Esélytelen. And I was driving, half drunk, Mindjárt kifejtem, hogy risking miért. my whole life's work. But still, it didn't feel any different. Every day was the same. And the 121 days I had left to my retirement seemed like an eternity. When I look out the window of the hotel room I call home, I see the same thing every day. A woman in a red nightgown dances slowly in circles to smooth music. The 9 o'clock show, with a glass of cheap bourbon and the red gown with the silent music. In the meantime, the proud city of Clawville is slowly eating itself alive, and we're still here, with nothing left to lose but our sanity, while others, the smart ones, had already gone. Molly. Does her name really upset me this much? All those years of solitude, and I still jump without question every time Ugyanakkor I nem hear tudom it. komolyan venni, mert itt vannak ezek a And then csirkefejek. there's Marty, my ex-partner, who hates me. But I know I have to speak with him, no matter what. Azon gondolkozom, hogy van Why do I feel like the ember a past is világon, watching aki me így on gondolkodik, this van egy ilyen goddamn night? szépen, vagy nem tudom, hogy mondjam. Magyarok csinálták. Nagyon cuki. Azt mondja, lövöldözős FPS, kicsit olyan, mint egy társ... Ja, bocs, igen. A lövöldözős, azoktól I knew where to félünk. Nem find nekem való, Marty. bocsi At the srácok. station, we'd Mint always van draw egyszer legnehezebb straws about lövöldözős játék holiday kezdésük duty. lehetséges, egy picit Marty erős never lenne. joined in. He always took the New Year's Eve Kassunk össze shift, szépen a even though követést. he had someone to go home to. I understood. 10 years ago, we survived the night the press called the Bloody New Year. Forgotten Yes. by Clawville, but Mindjárt not újra by us. olvasom. We both left parts of ourselves behind that night. Szóval... Ó, az Ádám, köszi szépen neked is a követést, puszi minden újnak itt. Igen, Bakancs, jól látod, tehát olyan szinten kezdő vagyok még, hogy az Uncharted-ot is abba kellett hagyni, ami egy sztori alapú játék, és azért hagytam abba azt a játékot is, mert mikor jöttek ezek a lövöldözés részek, tehát nekem az offos volt, borzasztóan nehezen ment, még nagyon kezdő vagyok, úgyhogy nem kezdünk be ilyenekkel, még azt mondom, hogy ugye, mivel hogy 2 hónapja játszom, tehát azóta játszom, mióta streamelek, adjatok nekem még legalább egy évet, vagy 2 év múlva majd lehet, hogy kipróbálok lövöldözős játékokat, de egyelőre nagyon béna vagyok bennük. De egyébként sem vagyok túl ügyes játékos, szóval ez a csatorna most még nem az ilyesmit fogja előtérbe helyezni, hanem inkább beszélgetünk, meg cuki, ilyen sztori alapú játékokat viszünk, mint ahogy Gyüfej mondta, hogy ez is most olyan, mint egy ilyen társas játékszerű játék, kártyákat húzol, és úgy ismered meg jobban a sztorit, meg nyilván kis Fall Guys, szóval ilyen kis cuki dolgok lesznek itt, de FPS játékok nem, ez alapvetően most még nem az a csatorna, ahol ilyet láthattok, de soha nem mondd, hogy soha. Én még mindig nem tudom túltenni magam rajta, hogy a megcsiken a társa neve. Szerintem kurva jó amúgy. Na jó, igen, folytassuk a sztorit. Azt mondja nekünk... Ez nem volt kérdés, hogy hol találom meg Martyt. Az őrsön minden évben sorsot húztunk, hogy kik legyenek szolgálatban a neves ünnepeken. Marty szilveszter előtt sohasem húzott sorsot, mindig szolgálatban volt, pedig lett volna kihez hazamennie. Én meg tudtam érteni. 10 évvel ezelőtt együtt éltük át azt az éjszakát, amelyet a sajtó csak vérvörös szilveszterként emlegetett. Ajajajajajaj. Lóvél már elfelejtette, de nem úgy mi. A mi egy részünk örökké ott maradt azon az éjszakán. Az Ádám, eddig tetszik a bemutatkozásod, nagyon örülök neki, és üdvít is, köszönöm, hogy beírtál a chatbe. Mindig örülök, hogyha ilyen kis aktívak vagytok. Na jó, nézzük tovább. Kik ezek a tagok itt? De poén, imádom. Mit csináljak? Na jó.
szépen lassan, nem sietünk Did you sehova. miss me? No? Same here. Nekünk se hiányzott a rendőrös. Back in the day, I used to patrol the city's streets in one of these. I don't miss it, but it used to have its advantages. Ez igen. This happened when that old bloodhound, Blood Boil, was promoted to chief of police. Azok a régi emlékek, ugye? Jönnek vissza a történések a rég múltból. Ezek most, hogy visszavonultunk. Ide jó ez a poszter. Every time this poster disappears, good old Blood Boil puts it right back immediately. I tore it down at least 3 times already. Actually, it's a kind of passive-aggressive game for us with the chief. Imádom! For the crown, for the king. Nagyon jó. Nagyon kis rebelis ez a Sonny. Na. Még nem megyek be. Beszéljünk ezekkel a random tagokkal itten. Hello! Phyllis and Roy's. Phyllis! 2 hedgehogs with an arrogance typical of novice cops. They're as prickly as they look. Officious little shitheads, but harmless. Jaj, de jó karakter, imádom. Kicsit beszélgessünk a Phyllis-tel. Well, look at that. Hey, Sonny, what you scratching at over here? Vigyázz heard erre the felé. big boss threw you out. Dehogy tették ki a Tough szűrét? luck, boys. Vagyis I may not be nem on olyan duty, értelemben. but I'm still a cop, just like you. Well, more than you. Ennyi. Tudom, még zsarú. Ki egyszer zsarú, az mindig zsarú. Hey, you don't have to be so peckish, old bud. By the way, you're on luck. Blood Boil's not in tonight. Nincs benne a Blood Boil, aki nem Malloy is in szeretnénk. charge. Helyes. Valói. Oh, gods. That clumsy buffalo is here tonight. If he doesn't end up in a cell again, he's lucky. You got it. You looking for Marty, eh? Nagyon jó a I akcentusú. see you're still the brains around here, Phyllis. Yeah, I'm looking for Marty. Birds of a feather flock together. Nem hallottam még ezt a szólásmondást. I see you're still the funny guy around here. You'll find the giant feather duster at the shooting range. As always. Kisoltogatás, csipkelődés. Hey, boys, I'm telling you this because maybe you'll be able to understand. If this prickly shithead makes another racist remark, I'll strangle him with his own raincoat. Tetszik a játékban, hogy ugyanúgy ezek a kérdések, meg ezek a nagy ellentétek, mint rasszizmus, stb. Társadalmi különbözőségek, különbségek ugyanúgy benne vannak. Kicsit így a vallást is hozta egyébként. I'd love to see that. Hey, whose side are you on, you jerk? És pedig milyen kis cukinek néz ki ez a süni, aztán mekkora kis sutyok, nem? Hogy lehet ez? Na nézzük. A baloldali esőkapátosa. 1 órája láttam játszani, Eski. Pici kutyim kergette meg. De ugye nem ette meg! Az én kutyám is egyébként, képzeld el, Bence, simán megkergetni a süniket. Ettől jobban lefárasztó játékot rég láttam, meg ettől furábbat is. Levi, legalább kicsit kint vagy a komfortzónádon, tehát a komfortzónádon kívül vagy. Furát megértem, bár szerintem zseni, szerintem is, de miért fáraszt? Nem hiszem, hogy a játék miatt. De hogyis a játék miatt, mint hogy... Ja, ezt most Levinek mondod, mert én is itt társítgattam. Nem mindenkinek való az ilyesmi. Nagyon nagy, hogy az esőkabit átszúrta. Lehet nem a játék miatt fárad, Levi, lehet miattam. Meg fog indulni a sztori. És még munkában is ezen nagy hát szerintem én is ezen, sőt, ezzel fog álmodni, én mondom. Na jó, itt még mit lehet látni? Nem sok mást, úgyhogy akkor be. Levi majd Here we are megszokod. again, Clawville Police Department. I've never been good at history, but if I'm not mistaken, this place has been a church, a hospital, and even some insane cult's secret hideout over the years.
Anyway, the place holds the secrets of the ages. És vannak And some baszcsizva. drunk pigs in the basement. Na nézzük. Ó, jaj, nézd, a Boszkónak olyan feje van, mint a kiskutyámnak. Vagyis hát ő nem tacsi, hanem de nagyon hasonlít. Milyen kutya ő? Schnauzer, törpe schnauzer. De csinálhattak volna egy ilyen Rupert tacskó, szálkás tacskó fejet is. Bocs, most kiakadtam, lehet még a mikrofon is kirobbant, és mindenki megsüketült, de basszus, ez nagyon cuki. Hál' Isten, nem rákcsáltam meg. Hát amúgy ez tök gáz lett volna, nem Bence, hogyha megesz a sünit. Az enyém mondjuk inkább így fél tőle. Milyen kutyád van amúgy? Na nézzük meg a csajét. Hé, Mónika! Monica Rosen, receptionist in theory, but in reality, she's doing literally everything around here. Like the beating heart of the PD. She's too good for this place, even for this city. Nagyon nem az én játéknak. Most levé, majd megszokod. Itt olyan játékokat fogtok látni, ami nem ezeket a nagyon divatos dolgokat tolom. Tényleg. Jaj, beszélgetni akarok előbb a Mónikával. Váltsunk már pár szót vele, Cukival. Valami madár ő is? Hey, Monica. Jaj, de aranyos! Hey, Boss Bird. What are you doing here? Shouldn't you be celebrating somewhere? Every day's a holiday since I got out of here. Minden nap ünnep, amióta kiszabadultam I can innen. tell. But what are you doing here? Are you here for a file? You know, I'm a little busy right now. A mindenes segíteni fog. You could look after a few things for me, but first I'd like to talk to Mr. Big Beak McChicken himself. Those two McChicken. prickly assholes told me he's emptying the magazines in the hole. Like always. And if he carries on like that, he's gonna use up all our ammo. So it would be nice if you drag him out of there. You know how this day is for him. Ez egy nem jó nap neki, vajon mi történhetett a McChickennel, hogy ennyire rossz emlékeket idéz benne? For him. You know I didn't mean it like that. Ezek szerint a Sonnynak sincsenek jó emlékei. Yeah, I know. Okay, so just sign here and you're good to go. Thank you, darling. Don't Darling. mention it, Boss Bird. Bossbird, ez nagyon tetszik. Na írd alá. Új személy, ezt most nem olvasom még el. Őszinte leszek, egyszer volt már egy példa sajnos, hogy nem értem oda, mekkora voltam és bejött a kertbe, de amúgy azóta csak megszagláztam, a csava megpiszkálja és tovább megy. Rotti is némes szívészkeverék, az kemény. Az igen, akkor ő tényleg meg tudja enni a sünit. Olyan, mint egy cuki pici tacsi, csak nagyobbra nőtt. Hát azt el tudom képzelni, biztos rohadt aranyos. Bandi! Nagyon szépen köszi a követést. És igen, tényleg Monika egy kolibri, nem tudom, hogy miért nem esett le, vagy így miért nem raktam össze. Hiányzott a kis teste, hogy így jobban lássam egyben. Amúgy biztos nagyon aranyos lehet a kutyád, Bence. Na! Oké, nézzük még az összes embert. Vagyis, jaj, nem ezt akartam szorvítni, meg kell szoknom. Ezzel megyünk tovább. Na, a Mort. Ez egy öregnek néz ki. Mort Mardigan, a notorious deadbeat. Poor guy's been blind fuck. since his teenage years, but that doesn't stop him from running into trouble. What the cluck did he do this time? Annyira jó angolul. Nagyon tetszik. Mort, you scabbiest beast. What the hell did you do? Rühes dög. Morty to you, sonny boy. Everything's fine. There was just a bit of trouble in the bar and someone got knocked on the head with a glass. It wasn't my fault. I'm as blind as a bat, am I right? Jézusom, ez nagyon elmond. Did that ever bother you, Morty? Listen, sonny boy. Go tell them to leave me alone, eh? It's New Year's Eve after all, and I didn't even do anything wrong. Not that wrong. Istenem. Where's your little lapdog to get you out of this mess? Is that little pimp of a midget still sniffing around you?
Jeff is a good boy, Sonny. And he's good to me, believe me. Good boy, Sonny. Good to me. Oh, God, spare me the details. When will you finally realize that little shit's been using you? Oh, of course he's using me. What could a pretty boy like him want from this old monster? Still, Sonny, I have no one else. Do you understand that? Don't you? Okay. Even you deserve better, pal. By the way, you look horrible, even for yourself. Are you Tényleg nem feeling néz ki okay? jól. Ez nagyon-nagyon creepy nekem. Well, I'm not what I used to be. But neither are you, judging from your voice. But I'm seeing a doctor, Sonny boy. I really am. Are you? Don't need to, Mort. I'm Labi fine. most fog kiakadni. Anyway, if Bubo prescribed you something, don't even think about taking it. Bubó! Az orvost úgy hívják, hogy Bubó. Annyira látszik, hogy magyarok csinálták. Ez biztos, hogy ez annyira egyértelmű. I don't talk to that insane És úgy is néz ki. owl. Bagoly. Damn right. Rohadt jó. Please, say something Nagyon on my zseni. behalf, okay? I really don't have time for this detective buffalo shit. Hát ő nem nagyon csinálja a dolgát amúgy. Hey, careful with that. Buffalo Malloy is the chief today. Like I care. A kis I'll rebellis. try to speak for you, but keep it down till then, okay? You don't need this shit, and I don't need it either. Sziasztok, sziasztok! Az újakat köszöntöm. Sonny boy, you've always been a good friend. Sunny boy. More like a clucking pigeon. Jaj, ezt a hosszú párbeszédet. Ajjajjajjajjaj. Bandita, most arra mondtad a szívesen, hogy megköszöntem, hogy követsz. Még soha nem mondta rá senki, hogy szívesen. Tényleg nagyra értékelem. Bálint kérdezi, hogy telt a Valentin napom. Nagyon jól telt egyébként, kis romantikusan kaptam virágot, kaptam csokikát, és tegnap volt egy Valentin napi külön kiadás is, úgyhogy nagyon jó volt. Szóval, hogyha érdekel a tegnapi stream, bőven kifejtem, szóval nyugodtan nézd bele. Igen, azért. Primitív megoldás, de most nem linkezgetek, mert most viszem a játékot, de lehet, hogy majd megnézem. Na, nézzük a boszkót, mert ő a legcukibb a világon. Majdnem olyan, mint egy szálkás tocsi. Majdnem. Ajajaj, még egyszer? He's not a bad boy, by the way. Nem egy rossz kutya. Holy wild ones, look what Aj, the de cat aranyos! Ez oké. Tényleg majdnem olyan, mint a tocsim. Utomi 1. Köszönöm szépen a követést. Puszi. Puszi. Hello to you too, Bosco. I see you're busy, as always. És lóg ki ott a szőr a karjánál. I've been sniffing around one of the rundown joints. You know how it goes. And boom, this son of a lizard comes flying out the window. És milyen hangot képzeltem. Fly. Ilyen mély, meg ilyen komoly. Mort was being a bad boy again. Nothing unusual. And you? Still dying? A Mort rossz volt, I'm ezt still még a cop for levágtam. another 121 days, Bosco. It's as unpleasant to me as it is to you. All right. No need to bite. I wasn't trying to mess with you. You have Moses and Plato for that. And of course, blood boil. Hát nem ő a legnagyobb riválisa itt az őrsön akkor. Let's hope I won't run into any of them tonight. Looking for Marty, eh? Ever since you left, he's kind of lost. He's trying to hide it, but he's not the same bird. A Marty a társa, a megcsikán. Nem az igazi az út, amióta szétváltak útjai. Érdekes. Well, I don't think we'll have a teary reunion, thinking about how we parted. Let me give you some advice, Sonny. Let him rage. He'll be the same. Összevesztek. Oké. Anyway,
He was the one that shot you, right? You should be mad. Ó, not him. meglőtte. Add a It's fora. not that simple, Bosco, but we'll see how he reacts. Thanks anyway. No worries, pal. Wow. Ja, hogy itt vannak a képek a kutyikról, jaj, meg fogom nézni, tényleg meg fogom majd nézni, Bakancs, nagyon köszi. Nem tudom, miért Bakancsnak hívják, amikor tudom, hogy Bence a neved, bocsi. Nézzük meg az automatát, haladjuk sorba, végülis minek akarok én itt nagyon Marty konzisztens drinks lenni. this shit. I've never tried it, but I'm pretty sure it's gross and probably toxic. Nem tudom, hogy ez milyen automata, nem láttam még ilyen italautomatát. Honor, strength, unity. For the love of the wild gods, I'm gonna be sick. De igen, szóval itt látszik, hogy azért nem olyan nagyon motiváltak itt az emberek, mindenki elég chillbe nyomja. Oké. Nézzük, beszéljük még a járőrrel, meg a közrendőrrel. Ő is egy One kutyós! of Blood Boyle's favorites. Mainly because he's a dog, of course. Szóval itt is kijönnek ezek a One of fai. Blood Boyle's Ja, ennyi. favorites. Mainly because he's a Oké. Officer Jardine. Ó, They nem say puma, she's vagy ő clever, puma? smart, and dangerous. We need more of her kind in here. Őt szeressük. Jó, ezt is megjegyzem. Oké. Lőtér, és aztán nézzük a... Ja, de be is lehet menni, aha. Nézzük I'm meg az really not in the mood to office-t. meet Deputy Malloy or any of my ex-colleagues from the Predatory Division. Predatory Division. Na, nem megnéztem? Igen, akkor most nincs más hátra, mint hogy a lőtér. Felé vegyük az irányt. Közben nagyon sok új embert This is gonna be a megismertünk. hard ride. Last time we saw each other, he had a smoking gun in his hand and I was bleeding. I don't Jaj. know how we can get past that, but it's worth a try. Hát akkor látták utoljára egymást, amikor meglőtte. De miért lőtte meg? Bakancsra ugyanúgy hallgatok gamer név. És elég régóta ott vagyok. Akkor jó, így könnyebb. Itt kutyi van. Jaj, de jó, hogy ilyen kis kutyás vagy te is, ezt nagyon szeretem. Sok kutyás tartalom lesz nekem is egyébként ezeken a social felületeken. Na, itt a társunk, ő is egy kakas. Mi meglepő. Na, mielőtt így rámegyünk és elkezdünk vele beszélgetni, szétnézünk, mert hát ugye az lesz az izgi rész, amikor vele fogunk dumcsizni. Oh, hello! Nagyon fura, hogy kilógott a farka a lába közül. Long thighs and a big gun. That's Marty's idea of a perfect woman. Can't blame him for it. I was just about to go when you came in, so if you want shooting practice, maybe turn on the lights first. Ó, erős kezdés. Akkor nem is beszélgetünk, hanem lövöldözünk? Fel kéne kapcsolni hozzá a villanyt. Oké. Ja, jól látom. Aha. És akkor itt... Diszkó. Diszkó. Jó. Oké. Nézzük meg Martynak, hogy olyan szemét, aztán majd mindjárt vele is elbeszélgetek még jobban. Talán egy ilyen Claudiát adott feleségébe a csávó, akit itt néztünk az elején a videóban? Azért Suzit nem tudok elképzelni, hogy befér. Claudia. Tiny, dark, and angry, and hits you where it hurts the most. Hogy lehet fegyverekről ilyen szofisztikáltan beszélni? Hogy? Csirkekopók újra együtt, a lövés csak mini játék, nem kötelező. Ja, én akarok lőni. I know her well. Marty calls her Susie, and I have to say, this little she-devil pulled us out of many tough situations over the years. Geniális. I Linda. believe this piece is forbidden. Cops can't use it, but this is Marty's personal collection, so it doesn't matter. At least nobody has ever complained. Her Majesty Big Bertha. Or rather, Big Bertha II.
Nincs 'Cause egy there was észszendvicse, one meg ki van a before her, Berta. a sawed-off little broad, but we lost her in a swamp. Marty Megfűrészhetségű, cried ez for a para. week. But once he saw this giant lady here, the balance of the universe was restored. Gyerekek, az Isten, ezt amikor lőttél? Ja, voltam én egyébként lőni, egyszer képzeljétek el. Nagyon poén volt, jó, így rendesen fáraszt, de így az energiákat így jól levezeti azt, hogy lehet lövöldözni. Próbáljátok ki, van lehetőségetek rá, drága hobbi. Kérek egy tippet előbb. Tényleg a gyanús alakokra és próbáld nem lelőni a békés túszokat, ennyi az egész. Fi! Kirakhatod gyűfe, igen, rak ki a lövőset. Remélem jó minőségben van meg neked. Na jó van, hát lövöldözzünk. Itt a Joyával nem olyan könnyű, az egérrel sokkal könnyebb lenne, de nem baj! Gyanús! Gyanús! Kurva gyanús! Még gyanúsabb, ne tűnj el! Kifogytam! Újra töltés. Kör. Hoppá. Nem lehet, hogy nagyon bénák. Majdnem lenőttem! Jaj, de gonosz! Hát... 1300-at gyűjtöttem. Ó, de gáz! A Marty meg 10 000-et. Na, csináljunk még egy kicsit, jó? Kajak élveztem. Na. Anyájár, ez egyre nehezebb. Ez... Mínusz 500! Na jó, ez 20 pont. Aha, jó, ez szerintem csak egyre nehezebb lesz. Most letesztem, hogy egyre nehezedik el. Ja, és tényleg nagyon kis kevés töltényem van. De nehéz a Joyával, te. Ez most sokkal nehezebb. Jó, igen. Jó, ez nagyon durva. 520. Hát az akkor ezt az R3-at én most ezt így megtartom magamnak. Jaj, na jó, beszélgessünk Martyval. Biztos, hogy le fog oltani, hogy miért voltam ilyen béna, de nem baj. Marty looks good. Big and loud and angry as always. Na, nem lehet hallgatni a beszélgetést. Mert a rém, az R6, nem tudom, már ezt is elfejtettem, hogy minek volt a rövidítése. Hát persze, simán, megvannak a skillek, látjátok. Oh, well, look who's here. Hello, boss bird. Tök What, jó you hangja. lost? This is the PD building, you know? Ajaj. Cut the shit, Marty. We're better than this. Well, at least you are. Better than anyone, huh? Ajaj, itt azért megvannak ezek a régi tüskék. Marty, come on, let's forget that. What's past is past. Easy for you to say, Sonny. Vajon mit csinálhatunk, amiért így haragszink ránk a megcsiken? Damn it, Marty, you shot me, remember? I almost bled to death. Azaz. Hell yeah, I remember. Unfortunately, my aim wasn't good enough. What? I need your help, okay? That's what you want to hear. Nem fog egyből segíteni, kakaskodnak. Well, it's a start. Okay, I've said it. I won't do it again. Yeah, right. So, are you in? Na, Just for Lici. tonight. Small case. We'll wrap Jó it up in no lesz. time. Gyere Marty. What kind of case? Jó lesz az. Mindjárt válaszolok mindenre. A personal one. How personal? Szerintem nem lesz nehéz meggyőzni. Very. The kind of case where if you come with me right now, you're not on duty anymore. Az én izgi dolgokból nem fog Ooh, kimaradni. damn, Sonny, stop it right there. I'm in. Egyszerűbb volt, mint gondoltam. That's it?
Do you know how boring life is here without your stupid, reckless shit? Soon enough, I'll shoot all the ammo in here out of boredom. Right, so, tell me. Na, már nincsenek rosszban. I'll tell you in the car. Martul tette magát. Ooh, can I bring Bertha? Hozzád! For the love of... Marty, this is a routine case. You can't bring your shotgun, A okay? legnagyobb sotit Bertha magával stays. akarta hozni az idiótája. Okay. But at least Susie can come, right? Hozit hozzád, a cuki. All right, Susie can come. Imádom, nemet adott a fegyvereinek. That's what I want to hear. És tök jó, hogy tök hasonló vannak felöltözve. Nagyon jó. Na, jól van. Akkor most lekapcsolom... Ja, nem ezt akartam. Most ezeket nincs kedvem elolvasni, hanem hogy azt fogom most csinálni. Autóba kéne valahogy ülni. Nem! Lekapcsolom a villanyt, hogy ne hagyjuk felkapva. És akkor azt is akarom, hogy innen neki akarok menni. Tudom. Térképet még fel se ajánlotta. Folytassuk a dumcsit Martyval. Hey, Marty, what about Laura? How come she didn't eat you yet? Színyel a kolibritől. Yeah, very funny. We're good, by the way. Mostly. As good as we can be after all these years. Hosszú ideje kapcsolatban Glad to hear van. it. She asks a lot about you. Rögtön tudsz kimenni, köszönöm szépen. Really? Yeah. She always hated you for getting me into trouble all the time. Understandable. But she also felt sorry for you. Hát azért nem lehet csak a Sonnyt hibáztatni, azért a Marty is belement ezekbe a rosszaságokba valószínűleg. Well, thanks. That's much better. If I'm honest with you, she loved the chicken police Marty better than this one. Na. Chicken Police-nak össze kell Well, I állnia. think I'll take that as a Mondom. compliment. Whatever, Sonny. Ott az ajtó. Köszi fej! És tényleg az ajtó lett ki, azt hittem, hogy csak viccelsz. Na jó, de itt még van amit lehet vele dumálni, mert akkor azt még letudom, aztán kimegyek. Még So, valami... Sonny, you still limping? Yep. Good to hear that. Jaj, Fuck húszom. off. Csicvész, tovább nyomtam, valószínűleg még Shantit. Can we még go valami? finally, or are you waiting for a big warm hug? Ölelj Let's get meg! out of here before I get detained for gutting you. Ah, lovely and peaceful as Csak tartja a always. kezét. Welcome back, Boss Bird. Jaj, Zsani. Jaj, nem beszélünk többet, menjünk akkor ki. És akkor itt szerintem tök jó időben vagyunk, hogy ezt most... Still drink coffee? Yeah, my only poison. Except for guns, of course. And women. We could visit our old haunt. What do you think? Gyorsan egy Oh, a kis nice koffein cup még of Zips előtte. coffee and the hot dog. I'm in. Oh, and maybe we'll get into a little fight too, huh? If it comes to that, I'm leaving you without a blink. Ezek yeah, milyen, like milyen last kopók, time. hogy verekednek Those were is. different times, Marty, with a different Sonny. Well, all right. To the city then. You don't have to come with me, you know. Okay, Beszélni I fogok know. Kolibrivel, nem Let's felejtem go. el. Sonny, there's a little problem. Mi Well, van? it seems we can't avoid speaking to him. Oh, yes, Ó, we ott a can. főni. You have your rifle with you, right? Oh. Just kidding. Sort of. Jó, mindjárt. Akkor beszélek a recepcióssal, a Mónikával. És utána beszélek a Big Doggal. Ő vizsla amúgy? Öreg vizsla? Vagy milyen kutya? Vizslának tűnik. We're leaving, sweetheart. Stay Először safe, elköszönök boys. tőle. I'm glad to see you two together again. I'm afraid you're alone with that. Hey, don't make me change my mind. You won't, Marty. I bet you can't wait to get mixed up in some serious trouble again. Yeah, Tök jó, hogy that's true. csipkelődnek. I'm serious, Csirkék. boys. Be careful out there. We're big birds, Monica. We can take care of ourselves. Talán már mindegy. Mostly.
Na, most már mindegy. Okay, but take care of each other too. Ez zavart először Will is do, fej. Monica. Yes, ma'am. Nyugi, beszélek a Dugival is. Hello! Honestly, I have a really bad feeling about this. Na, ő még el fog kapni. What a surprise. The two pigeons back Hello. together. And without my permission, of course. Chief Bloodboil. Damn. Vizsla. Was that Santino? Nothing, sir. What a lovely evening. Am I right? I don't want to hear your crowing, Santino. Ne elég kukorékolás. Hey, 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 careful with the racist barking, old hound. Oh, kopó. it's getting hot in here. Can we just skip this part? It's New Year's after all. And you're on duty, if I'm not mistaken, Martin. Where do you think you're going? That's it, boss. To serve and protect. Serve and Sonny was in the protect. neighborhood and stopped by to say hi. He's a cop too, right? Milyen Only aranyos a on Marty, paper, hogy and you know that very coverölj. well, detective. I don't want any trouble, boss. I just wanted to say hi to Monica, and then this feather pillow showed up. I invited him to grab a quick coffee. You can allow him that much, Hogy can't nyomják a you? kamut? Your Nyilván nem coffee mondják, breaks hogy rosszos usually end up in sándikálnak, shooting or saját brawling. utakon járnak. Oh, just a coffee, boss. I swear. Oh, have a heart. It's New Year's Eve and I haven't seen my old partner for so long. How touching. You shot him with a shotgun, if I remember. Family quarrel. For all Családi the párkat var. marrow-bones of the world, get the hell out of my sight. Have a Kutász! lovely evening, boss. You especially. Fuck off right now, Fuck off. Santino. Nagyon nem szereti. Na, hogy gyorsan menjünk ki. Rohadt gyorsan menjünk ki. Menjünk, nem a cárba, Habdogba. Egyértelmű. Oda megyek, aztán utána pauze. Ez izgi volt, The jó sok hot mindent dog megtudtunk. was like the Ezt last warning. most kinyomom, ezt majd itten folytatjuk.